Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel. Mi van vele? Mit lehet tudni róla? Gyötri-e a lelkiismeret? Vagy milyen helyzetben van most? Egyáltalán akar tőletek még valamit? Gondol-e rátok, érezze irántatok valamit? Bármit? Úgyhogy ezekre keressük a válaszokat ezekre a kérdésekre, és szeretném mondani, hogy elérhető most már a leírásban található linken azok a videóknak az egyéniesített, személyre szóló változata. Ugyanez, ki lehet választani, hogy melyik fajtát, az X-eset, vagy mire vágyik, mit szeretne, mit érez, vagy a 3-as kapcsolatosat. Szóval ki lehet választani, és akkor ugyanígy videóban megcsinálom, tehát ott viszont a te energiáddal. Úgyhogy most bele is kezdünk. Ez az X vajon mit érez irántad? Lássuk. A kérdésünk most az, hogy mit tudhatunk meg erről a valaha szeretett személyről, erről az X-ről, mi van vele, mit csinál, min gondolkodik, milyen élete van, szóval bármi, amit vele kapcsolatban most meg lehet tudni. Ez a kérdés. Úgy tűnik, hogy ez a személy éppen válik. Vagy elkezdődött már maga a procedúra, vagy ő már energetikailag meghozta ezt a döntést magában, és mindennek a hátterében, vagy a középpontjában az érzései állnak. Azok az érzések, amikkel mondjuk úgy, hogy nincsen kibékülve, valójában a falra mászik tőlük, mert nem tudja kezelni őket. Lehetséges, hogy ő is azok közé tartozik, akik egész életükben igyekeztek elkerülni azt, hogy nekik érezni kelljen valamit. Megjegyzem, az ilyen viselkedés mögött mindig karmikus problémák vannak, ami meg van spékelve egy kis belső gyermek sérüléssel. Szóval ott mindig ilyen van a háttérben, akik kerülni szeretnék az érzések megélését, akik úgy gondolják, hogy jó, szeretem én őt, de nem érzik azt a mély, elkötelezett érzelmet. Márpedig itt valami ilyesmiről van szó. Ez egy sokkal mélyebb érzelem, nem csak egy felszínes kedvellek érzés, hanem egy nagyon mély lelki szinten működő érzelem, ahol talán nem is elég jó kifejezés az, hogy lelki szinten működő, hanem ez a mély lélek érzelme. Szóval ő most éppen úgy dönt, hogy egy bizonyos kapcsolatot, vagy akár a tieteket, amit éppen felrugott, vagy felkészül rúgni, ezzel összefüggésben van elfoglalva, és próbálja meghatározni a vágyait. Azokat a vágyakat, amik benne vannak, hogy ezek milyen mélyek ezek a vágyak. Próbálja eldönteni azt, hogy ezek pusztán a test vágyai, vagy ez attól több. És azt hiszem, hogy ez gyakran összeütközésbe kerül ezekkel az érzésekkel, és emiatt is vannak neki belső küzdelmei, ami, lássuk be, nem egy könnyű, és ha ő ilyet érez, akkor gyanítom, hogy benned is valamiképpen ezek a ellentmondások ott vannak. Ugyanis a párkapcsolatok mindegyike azért jön az életünkbe, kivétel nélkül mind, hogy valamiféle megoldandó feladatunkra felhívja a figyelmet. És amit benne látunk, amit az ő működésében látunk,
az ott van bennünk is, csak legfeljebb elnyomjuk, a szőnyeg alá söpörjük, vagy egyáltalán még nem is tudatosult bennünk. És ezek a videók, amiket én készítek, az biztos, hogy erről szól, illetve erre szeretné ráirányítani a figyelmeteket, azon túl, hogy esetleg megoldásokat is, javaslatokat tartalmaz arra, hogy hogyan haladjatok tovább a kiszemeltetek felé, vagy itt jelen esetben az Excel kapcsolatosan milyen magatartás lenne célszerű a kártyák javaslata szerint. Na de, lássuk, mit tudhatunk meg erről a házasságról, erről a kapcsolatról, amelyiket ő éppen elhagyni készül. Mit lehet tudni arról a kapcsolatról? Azt lehet tudni, hogy ott semmilyen szinten nem működik a szerencse, a jólét, a bizalom, a hit. Tehát, hogy ott minden olyan, mind anyagilag, mind érzelmileg, mind lelkileg, az úgy tűnik egy kiüresedett kapcsolat. Ráadásul még úgy látom, hogy ott a szerencsétlenséggel hívja fel a figyelmet, hogy időnként így fellobbanó negatív energiák, mint például a harag, a düh, az indulat, az is jelen van. De akkor még a halálra is kérnék szépen, hogy ott mit lehet tudni a halállal kapcsolatosan. Azt, hogy nagyon nehéz, majd nagyon megnehezíti ezt a válási folyamatot, vagy leválási folyamatot, az, hogy benne ilyen nagyon nagy ragaszkodás van a múlthoz, a múltjához, a gyökereihez, a családjához, vagy akár ehhez a kapcsolathoz, vagy a szokásaihoz, azokhoz a dolgokhoz, amiket ő minden nap meg szokott csinálni. És azt látjuk, hogy ő neki ez is nehézséget okoz. Vagyis inkább azt mondom, hogy ez okozza magának a válásnak a legnagyobb nehézségét. No, és akkor megkérdezzük a bosszúsággal kapcsolatosan, mit tudhatunk meg. Mi ez a bosszúság itt? Hát olyan, mintha újra és újra előkerülnének benne azok a megoldandó problémák, vagy megoldandó helyzetek, amiket lehet, hogy ő szeret tolni maga előtt, szeret nem vele foglalkozni, szereti azt, hogy hárítja, halasztja, nem akar beleállni a döntésbe, és itt úgy látom, hogy a döntés lehetséges, hogy 2 vagy több helyzet között van, tehát, hogy ő egy mindig felmerül benne, hogy újrakezdés, vagy egy új kezdetet, vagy egy új szakaszt indítani, de ott van a körülötte lévő környezet, mint ahogy itt is mondtam, hogy ott a család, a jelenlegi kapcsolata, ha van, a komfortzónája, szóval, hogy ott van egyrészről ez, másrésztől pedig ott van a szívének választottja, aki bárki lehet. Feltételezem az, aki ezt a mély szerelmet kiváltotta benne, és aki után ez a nagy vágyakozás van. Tehát, hogy ez az ellentmondás időről időre megjelenik, mint ahogy mondtam az előbb, tehát teljesen váratlanul lecsap rá, és gyakorlatilag maga alá temeti ez az érzés. És akkor a vágyakozásra kérnék szépen. Hát nagyon reménykedik abban, mint mondtam, hogy nem csak testi vágyakról van itt szó, hanem valódi mély vágyakozásról, és abban is nagyon reménykedik, hogy a lelkében dúló vihar és a lelkében lévő nagy ellenállás, akadályok, amelyek őt
ami miatt ő ezt a sok belső csatát megvívja, hogy azok elmúlnak, vagy azok végre oldódnak. De hogyha ebben valamennyire ti is érintettek vagytok, akkor az a rossz hírem, hogy nem fog. Tehát a döntést meg kell hozni. Akkor is, ha pillanatnyilag nem tudod, hogy mi az, amiben döntened kellene, akkor el kell kezdeni ezen agyalni, ezen gondolkodni, hogy vajon milyen döntési helyzetben vagyok. Mert én velem például, amikor kezdtem az önismeretet, nagyon sokszor ez volt a problémám, hogy na jó, de döntök, de miben döntsek, mi közül válasszak. Mert annyira evidens volt az egyik irány, hogy ott fel sem merült bennem, hogy lehetne másik. És ilyenkor van az, amikor nem tudjuk, hogy választhatnánk más utat is. És lehetséges, hogy az ő fejében is most kezd még csak körvonalozódni az, hogy van neki választási lehetősége. És hogy nem egyértelmű, amit korábban ő gondolt, hogy csak és kizárólag úgy lehet élni, hanem van más út. Persze, hogy az lehet olyan módon megnyilvánuló, hogy szinte elképzelhetetlen, szinte álomszerű, szinte olyan, hogy azt nem lehet megvalósítani, vagy hogy annak semmi esélye nincsen. Na de ilyenkor szoktak történni a csodák, amikor, és ez az, amikor rálépsz arra az útra, ami neked ki van jelölve, és akkor az égiek elkezdik a maguk kis csodáit oda tenni, hogyha rálépsz az útra, a kijelölt utadra, akkor egyszerűen elhárulnak az akadályok, de ehhez feltétlen hitre van szükség. És itt ő még csak reménykedik, de hogy a lelkében dúló viharok elől, vagy viharok elmúlnak, de neki még fokoznia kell ezt a reménykedést, a mély hitté, hogy illetve a kockázatvállalással is, mert hogy például az égiek azt is elvárják, hogy mindenféle biztosíték nélkül, lásd a taró bolondlapját, mindenféle biztosíték nélkül, ha érzed belülről a késztetést, hogy változtatni kell, meg az lesz neked a jó, akkor csináld. Akkor ne várjál tovább, akkor ne várjál biztosítékra, akkor ne gondold azt, hogy de majd később jobb lesz. Nem. Ott akkor, amikor jön ez a belső hang, ez a belső szólítás, akkor változtatni kell, akkor azt mondják, hogy most van itt az idő, és lép meg. És ha nem léped meg, hát annak megjön a hátulütője. Ha meg megléped, akkor megjönnek a csodák, amelyek átsegítenek a lehetetlennek ítélt helyzeten is. És ő most pont egy ilyenben van, úgyhogy azt látom, hogy a legnagyobb kérdés számára ez az érzés, hogy most ezzel ő mit tudna kezdeni. Na de megkérdezzük azt, hogy akkor te hogyan jössz itt a képbe? Köze van-e itt a szívbéli szerelemnek a te személyedhez, mint néző, vagy valaki másra gondol ő jelen esetben? Úgyhogy lássuk, hogy ez az ex, ő hogyan gondol a nézőre, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan. Mit tudhatunk meg ennek az exnek a nézővel kapcsolatos gondolatairól? Lássuk, mi az, amit ő gondol a nézőről. Na itt akkor két csoport jön, két választás érzékelek, tehát úgy értem, hogy a nézők között két csoport van. Az egyik őjük esetében azt mondják a lapok, hogy a ti kapcsolatotok az, amelyik kiüresedett, az, ahol el kell, az elválás már kvázi megtörtént, és reménykedik, hogy ennek az értéke, vagy ennek a kapcsolatnak a megszüntetése meghozza a maga jutalmát.
A másik esetben viszont azt gondolom, vagy azt gondolja ő, az ő gondolatait látva, hogy abban reménykedik, hogy a ti kapcsolatotok egy nagyon értékes lesz, és ez a jelenlegi üresség, illetve távolság, ami köztetek van, az egy érett, bőséges kapcsolattá fog alakulni. Na de itt akkor megnézzük, hogy mit jelent a remény. Mit tudhatunk meg erről bővebben? Nagyon rossz múltbeli tapasztalatai vannak, és emiatt nehezére is esik az, hogy ő döntsön, illetve könnyedén beleálljon bármibe is. És ez vonatkozhat mind a két esetre, amit az előbb felvázoltam. Tehát vagy a veled való, tehát a köztetek szakadt meg itt a kapcsolat, akkor lehetséges, hogy abban voltak ilyen negatív múltbeli tapasztalatok, de az is lehetséges, hogy más negatív tapasztalatai voltak és a múltban, és emiatt a sorsnak a támogatásában vár, abban reménykedik, hogy az majd őt hóna alá nyúl, és akkor tovább segíti az úton. És akkor kevés pénzre kérnék szépen, hogy az mit jelent. Ez leginkább azokra érvényes, akik, vagy arra érvényes, hogyha maga mögött hagyott, amit ugye az előbb láttunk, hogy ő elszánta magát egy vállásra, vagy már meg is történt, akkor ott abban a kapcsolatban lehetséges, hogy aki társa volt, vagy az anyukája volt, vagy teljesen mindegy, hogy ott volt egy olyan személy az életében, akivel kapcsolatosan, bár nagyon nehezen, nagyon nagy félelemmel teli, nagyon nagy félelmek után tudta azt mondani, hogy ennek hátat fordítok, és azért tette mindezt, mert úgy vette, vagy úgy látja, hogy ott teljesen kiüresedtek az ő vágyai, oda már nem tud semmilyen vágyat beletenni, oda már nem tud semmilyen kívánságot beletenni abba a kapcsolatba, és ezért lépett le, vagy lép le, vagy határozta el azt, hogy jó, akkor azon változtatni kell. Illetve még az is lehetséges, hogy abban a kapcsolatban megpróbálta azt is, hogy a vágyait hátrahagyja, de ez borzasztó nagy lelkiveszteséget okozott neki. Megnézzük még akkor, mit jelent a katonatiszt. Arra kapunk-e valamit? Hát ez a távolságnak, ennek a különvállásnak meg kellett történnie, ez valahogy, mint ahogy mondtam, lehetséges, hogy ez egy karmikus jellegű dolog a számára. Ilyenkor szokott az kijönni, hogy az égiek közbeavatkoznak méghozzá ezzel a módon. Ez jelentheti azt is, hogy például a munkáját is elveszti, tehát hogyha nagyon húzza az időt, és nagyon nem akar rálépni arra az útra, amit az előbb is mondtam, olyankor megtörténik, hogy elkezd a munkával kapcsolatosan rossz dolgok történni, egy idő után elveszti az ember a munkáját, aztán elkezdenek otthon elromlani dolgok, vagy fordítva, tehát, hogy úgy elkezd csőstől jönni a baj, és akkor a végén megdől minden, hogyha még mindig az időt kérek kártyát mutatja fel az ember, tehát nincsen végtelen idő, az életünk véges,
ezért nem lehet végtelen ideig a kártyát, az időt kérek kártyát mutatni. Na de nézzük akkor, hogy ez az ex mit érez a néző iránt, milyen érzései vannak a nézővel kapcsolatban, mit érez a néző iránt ez az ex. Nagyon sok bizonytalanságot él meg veled kapcsolatosan. Lehetséges, hogy itt a közös életetekre vonatkozóan, vagy a te érzéseidre vonatkozóan bizonytalan, hogy nem tudja, hogy most ebből mi lesz, hogy lesz, lesz-e neked valaki, vagy van-e neked valaki, újra és újra előjön benne ez a bizonytalanság, viszont az előbb is már mondtam, hogy itt azért nagyon nagy szerepe van az égi energiáknak, méghozzá annak, hogy ő neki ugrani kell. Egész egyszerűen ugrani kell, nem ezzel törődni, hogy te benned bízhat-e, nem benned kell bíznia, hanem az égiekben. Ez nagyon egyértelmű nekem, de most rákérdezünk a féltékenységre, hogy itt mit jelent a veled kapcsolatos érzéseiben. Igen, mert fél attól, hogy mi lesz, ha találkoztok, ha nem úgy reagálsz a dolgokra, hogy azt ő szeretné, tehát ez az ő belső bizonytalansága, de erre ez csak azt támasztja alá, amit az előbb mondtam, hogy neki ebből a veled kapcsolatos érzései labirintusból az az egyetlen kivezető út van, ha ő bízik a teremtőnek a bölcsességében, és bízik abban, hogy amit ő csinál, akkor onnan kihúzzák, kisegítik, így vagy úgy. Na és akkor itt fontosnak tartom elmondani, hogy bizony nagyon sokszor abba a csapdába esünk, mi emberek, hogy meg akarjuk mondani az égieknek, hogy nekünk mi a jó. Nem tudjuk. Ők tudják. És úgy csinálják. És lehet, hogy az nekünk ma nem jó. Meg holnap sem. Meg holnap után sem. De hogyha 10 év múlva visszatekintünk, akkor azt mondjuk, hogy fú, hát ez ott egy cudan időszak volt, de milyen jó jöttem ki belőle. Na, ezek gyakran előfordulnak. És ez is egyfajta hit. Tehát ez is a hitnek a próbáját jelenti, amit úgy látom, hogy ennek a személynek most meg kell élnie. És a bíróra kérnék még. Meg kell élnie a hitnek a próbáját. Bizony. Bizony, mert hogy itt azt mutatja, hogy ez nagyon hamis veszteségérzés az, hogy ez a kapcsolattal, ha elveszi, akkor az egy nagyon hamis érzetet kelt benne, illetve azok a érzések, gondolatok, amikor az jön fel, hogy de hát az mégis biztonságot adott, de hát annak az előnyeit kezdi az ember, tehát egy elmúlt kapcsolatnak az előnyeit, amikor elkezdjük sorolgatni, akkor az nagyon nem az igazság. Mert ha azok lennének túlnyomó többségben, akkor a kapcsolat nem múlt volna el. Hogy voltak neki jó pillanatai? Persze, mert különben nem jött volna létre a kapcsolat, de úgy nem működött. Tehát nem azzal kell nem azzal kell törődnünk, hogy most abban mi volt, de azzal sem, hogy milyen rosszak voltak. Egyszerűen ezen túl kell lépni, meg kell hozni a döntést, és hinni abban, hogyha jön a belső késztetés, jön a súgás a felettes énünktől, az őrangyalunktól, mindegy, hogy ki, hogy nevezi őt, az égiektől, akkor merjünk bízni bennük. Mert ha jön a súgás, akkor azért jön, mert hogy annak jönni kell. És itt az ex részéről azt látom, hogy hallja ő vagy érzi ezt a késztetést,
érzi azt is, hogy veled kapcsolatosan neki dolga van, vagy nektek dolgotok van egymással, de nincs látható, még nincs kész, nincs meg, nem elég erős a hite ahhoz, hogy ő azokat a dolgokat megtegye, azokat a lépéseket, ami feléd hozná. Vagy hát amerre, amit nektek egymással meg kell tenni. Na és akkor megnézzük, hogy hogyan alakul a következő 1-2 hetes időszaka ennek a régen szeretett személynek. Mit lehet róla tudni, mi az, ami vele van, mit lehet róla tudni, mi fog következni a következő 1-2 hétben, fog-e közeledni a nézőhöz, fog-e bármit változtatni. Hát igen. Szóval itt felsorakozott minden tényező, amiről beszéltem most, minden visszahúzó, a megszokott környezetben domináló személy, esetleg ha vannak ott gyerekek, vagy vannak ott olyan új dolgok, vagy új megújításra váró késztetések, de ott lehetnek anyagiak is, és ez nagyon-nagyon fontos, az anyagiak, ezek a visszahúzó erők, és akkor itt van a szeretett személy, a szívének kedves személy, és a vele való kapcsolat. Erről fog neki szólni a következő 2-3 hét, és akkor rákérünk az özvegyasszonyra, hogy a vele kapcsolatban mit tudhatunk meg. Hát ott lehetséges, hogy olyan beszélgetésekre is sor kerül azzal a személlyel, ami tényleg összhangban van az ő sugallataival, tehát azt, amit ő kap az égiektől, így plusz gondolatként. Tehát lehetséges, hogy ott történnek, és akkor ez a szerelmes nőre is kérek. És itt azt mondja, hogy annak ellenére, hogy lehet, hogy ez itt anyagilag jelenleg nem úgy tűnik, hogy ez egy prosperáló kapcsolat lenne anyagilag, mégis elgondolkodtatja, és a kapcsolat ajándék jellegét azt nagyon érzékeli, illetve a mély szerelmet. És még a házasságra is kérnék szépen. Hát azt egy távoli lehetőségként, tehát a párkapcsolatot, a közöttük lévő párkapcsolatot, mint távoli lehetőséget veszi figyelembe, de ezen már gondolkodik, tehát mint lehetőségként. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez az ex, ő most egy nagy lépésre készül, amin nem is csodálkozom, mint mondtam már korábban is, hogy most a következő időszakban is, ez nem csak 2025-re vonatkozik, hanem még 2026-ban is bőven itt lesz velünk. Ezek az energiák minden olyan kapcsolatot, amelyiknek az isteni tervvel összhangban van, vagy ellentétes pontosabban, azt összhangba kell hozni, és ennek megfelelően fognak hatni az energiák, amitől bizony sokan rosszul fogják magukat érezni, sokan menekülnének, szabadulnának, és bizony nagyon nehéz élethelyzetek is lehetségesek, és ezt mutatják itt ezek a lapok is. Úgyhogy ha személyeset szeretnél, akkor kérlek jelezd vagy e-mailben, azt a fajtát is kérheted, amikor konzultációval együtt kéred, de azt is kérheted, amit csak így videót kérsz, és annak is örülök, hogyha megírod
a véleményedet, azt, hogy téged ismertél-e magadra valamiben, illetve téged hogyan érint az, hogy az égiek támogatása, vagy mennyire tudod meghallani azokat a hangokat, és mennyire fogadod meg azokat a hangokat, amelyek erre vagy arra sarkalnak. Ezért nagyon hálás vagyok, ha megírjátok, és köszönöm a lájkot és a feliratkozást, és addig is mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!